szép jó napot kívánok! A férj nagy összegű, több mint 200 millió forintos életbiztosítást köt, majd a külföldi nyaraláson a tengerbe fullad. A holttest nincs meg, az özvegy pedig arra vár, hogy a biztosító fizessen. Filmbe illő történet, ami egy magyar családdal történt meg, és a bíróság keddi ítélete szerint börtönbüntetés lett a vége. Az utóbbi évek legnagyobb biztosítási csalásának iratai. Kedden pont került az ügy végére, jogerősen ugyanis 4 év börtönre ítélték azt a férfit, aki 10 éve 3 társával eljátszotta a saját halálát. Felesége azóta újra férjhez ment, így bigámiáért is felelnie kell. Az eddig halott férfit az ítélet után újra az élőkhöz sorolják. A történet látszólag 2001. szeptember 26-án kezdődött. Egy görögországi nyaralás során egy magyar férfi vízisi balesetet szenvedett és eltűnt a tengerben. Úgy tervezte, hogy egy későbbi időpontban megrendezi a saját halálát, és megfelelő bizonyítékot kreálva erre, későbbiekben segítői útján ezt a biztosítási összegeket fölveszik, és onnantól kezdve boldogan él, amíg ténylegesen meg nem hal. Felesége 2 évvel az állítólagos baleset után azt kifogásolta, hogy nem kapja meg a halottá nyilvánított férje után járó életbiztosítási összeget. Én nem fogok egy papundekri darabon a híd alatt aludni. 250 millió forintról volt szó. Nem csoda, hogy az érintett biztosítók a rendőrséghez fordultak. A görögországi iratok között a gyanúsítottnak egy olyan útlevélszáma szerepelt, amely az elutazása előtt elveszettként lett bejelentve. Itt bukott meg a csalók trükkje. A férfi 7 évig várta Csehországban, hogy végre gazdag ember lehessen. Csuklóján azonban bilincs csattant. Narancsik Antal 28 éves lánya fényképét mutatja. Edith halálát a kórházi szakvélemény szerint kiszáradás és keringési elégtelenség okozta. Aztán a férfinél jelentkezett egy biztosítási nyomozó, aki közölte, lányára korábbi főnöke 34 millió forintos életbiztosítást kötött. Rá harmadnapra el akarták lopni a holttestet, a kislányomnak a holttestét, akkor éreztem, hogy itt valami nincs rendben. A bajai vállalkozó 2 sírásról segítségével fényes nappal próbáltak kihantolni a lány holttestét, de lebukott. A nyomozóhatóság a női holttestet exhumálta szakértői vizsgálat céljából. Ez a szakértői vizsgálat állapította meg, hogy a nő halálát idegenkezűség okozta. Kiderült, hogy a lányt megmérgezték, és a rendőrök rájöttek, hogy nem ő az egyetlen. Az előzetesbe helyezett M. Robert számlájára a gyanú szerint további 3 áldozat írható. Kőszeg István 10 éve biztosítási nyomozó, több száz ügyben készített már szakvéleményt. Bár nem az az első számú feladata, hogy a csalókat leleplezze, számos esetben rájött a turpisságra. Leplezett már le 150 milliós biztosítási csalást is. Ennek ellenére azt mondja, az eltűnéses ügyekben nehéz eredményt felmutatni. Egyértelműen azt mondani nem lehet, hogy biztosan megállapítjuk, hogy ez csalás. Főleg úgy, hogy számtalan ember tűnik el úgy, hogy tényleg eltűnik, és semmi köze a biztosításhoz, vagy a biztosítási csaláshoz. A bűncselekmény típus legtöbbször a kirabolt vagy kiégett lakásoknál, illetve az összetört autóknál figyelhető meg. Az eltűnések ritkábbak, bár akad egy-két figyelemfelkeltő eset. 2001-ben például a World Trade Center lerombolása után 6 nappal egy amerikai férfi bejelentette, hogy a merénylet során felesége is meghalt. 2 hónap múlva, amikor kiderült, hogy az asszony él és virul, a házaspár tagjai kénytelenek voltak a $250 000, azaz csaknem 50 millió forintos életbiztosítást nyújtott a luxus helyett a börtönkosztot választani. Vendégem Kőszegi István biztosítási nyomozó, jó napot kívánok! Sok napot kívánok! A konkrét eset óta, ami az aktualitást adja, kb. 10 év telt el, amikor ez a látszólagos haláleset történt. Ez idő alatt volt hasonló példa az önök esetei között? Tehát találkoztak hasonlóval? Hát ennyire kirívó nem történt, mint ez. Ez egy egyedi eset. Biztosítási csalásoknál az életbiztosítás inkább a balesetekre jellemző. Tehát úgy kell érteni, hogy utólag próbálnak életbiztosítást kötni egy baleset megtörténte után? Jól értelmezem? Előfordul, de általában az a gyakorlat, hogyha valakinek van egy sérülése, akkor azzal még nem megy el az orvoshoz, nem köt egy biztosítást, és 1-2-3 hét múlva, egy hónap múlva jelenti az orvosnak is, illetve akkor jelenti a biztosítónak is. Tehát gyakorlatilag a sérülést követően köt biztosítást, csak erről senkinek a tudomására nem kívánja ezt hozni, és utólag gyakorlatilag
a biztosítással kívánja rendezni az ő anyagi dolgait. A biztosítási nyomozónak mi a dolga? Mert ez kívülállónak, a civilnek ez egy nagyon mágikus és érdekes szakmának tűnik. Ilyenkor ugyanúgy kutakodnak és kémlelnek, mint a rendőrségi nyomozók? Én azt mondom, hogy jobban. Minket nem a rendőrségi szabályzat köt, vagy nem köt a rendőrségi szabályzat, viszont köt a titoktartás, a biztosítási törvény és még millió más törvény, de valóban így kutakodunk, tanúkat hallgatunk meg, eseményeket vizsgálunk, helyszínt vizsgálunk, szakértőket vonunk be. Akkor is, hogyha már van egy lezárt rendőrségi ügy, tehát hiába például Igen. ezt csak azért mondom példaként, mert ezzel könnyen megérthető, hogy valakit mondjuk halottá nyilvánítanak, és önök ennek ellenére, vagy az önök kollégái azt mondja, hogy ez nem biztos, hogy így van, hanem utána megy és elkezd tovább nyomozni. Így van, így van. Tehát minket nem köt egyáltalán a rendőrségi határozat, a rendőrségi jegyzőkönyvek is számukra annyira betekinthetők egyébként, amennyire az érintett jogosítványa engedi, de mi ettől függetlenül nyomozunk. Tehát mi rengeteg olyan dolgot is vizsgálunk, amit a rendőrségi eljárás során nem vizsgálnak. Tehát bizonylatoknak az eredetét, bizonylatoknak a származását, valóságát, tartalmát. Azt mondta, hogy nem az életbiztosítási csalás a tipikus. Mi a tipikus, mi a legjellemzőbb biztosítási csalási forma? A lakástüzek, lakásbetörések. Az életbiztosításnál a balesetbiztosítás az valakinél életforma, de ugyanúgy életforma betöréses biztosítási csalások, illetve a lakástüzek. Ez van, aki életvitelszerűen ebből él, tehát nem két ember tudok, aki ebből él életvitelszerűen. És olyan ügyesen próbálják ezt leplezni, hogy a rendőrségi eljárás során sem tudnak igazából olyan bizonyítékokat találni, ami az eljárás megindításához szükséges. Ön azt mondja, hogy én tudom, hogy ebből él, ezt be is tudja bizonyítani? Volt már rá példa nem egyszer, nem kétszer, tehát annak ellenére, hogy a rendőrségi eljárás során nem derítettek fényt erre, utólag a mi eljárásunk során természetesen ugye minket nem köt a 30 napos határidő adott esetben, mert tovább is tudnak nyomozni. És ilyenkor a biztosító igazából vitatja azt az összeget, tehát nem fizeti ki, vagy ha kifizeti, utólag is visszavonhatja? Utólag is visszavonhatja, ez a regressz igény gyakorlatilag, hogyha be lehet bizonyítani, hogy jogtalanul vették igénybe a biztosítónak a kártérítési összegét, akkor természetesen ezt utólag is meg lehet. Nem ez a jellemző, megint nem jellemző, de ugye a biztosítót is köti a határidő, egyébként ezáltal minket is az utolsó beérkezett irattól számított 15 napon belül kell a biztosítónak lezárni, de ugye miután én az ügyféllel is kapcsolatban vagyok rendszeresen a vizsgálat során, így tőle függ az, hogy mikor adja az utolsó iratot. Hallgatta a megérzésére? Tehát van olyan, hogy lehet, hogy látszólag minden rendben van, de valamit érez, vagy valami ott motoszkál még. Az esetek többségében ez így van, mert a ráérzés, a szakmai tapasztalat, tehát én 83 óta nyomozással foglalkozom, 97 óta magánnyomozással, én ebben élek. És így a megérzéseim azok nagyon-nagyon sokat számítanak. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Köszönöm szépen.